Pilinszky János, ne félj! Én megtehetném, és mégsem teszem. Csak tervezem, csak épp, hogy fölvetem, játszom magammal, ennyi az egész. De siratni való inkább, mint merész. Bár néha félek, hát ha eltemet a torkomig felömlő élvezet, mi most csak fölkérődző förtelem, mi lesz, ha egyszer mégis megteszem? A házatok egy alvó éjszakán. Mi lenne, hogyha rátok gyújtanám? Hogy pusztulj ott és vesszenek veled, kiket szerettél, együtt vesszetek. Előbb örökre megnézném szobád. Elüldögélnék benne egy délutánt, agyamba venném, ágyad merre van, a képeket a fal mintáival, a lépcsőt, mely az ajtódig vezet, hogy tudjam, mi lesz veled és ellened. A tűzvész honnan támad, és hová szorít be majd a lázadó szoba? Mert égni fogsz. Alant az udvaron, a tátott szájjal síró fájdalom megnyílik, érted, nyeldeklő torok. Hiába tépsz föl ajtót, ablakot. A túlsó járdán állok és falom. Gyapjat növeszt a füst a tűzfalon. Gyulladt csomóba gyűl és fölfakad. Vérző gubanc a szűk tető alatt. Mi engem ölt a forró gyötrelem, most végigömlik rajtad, mint a genny. Sötét leszel akár az éj. És az arcom odalent. Így kellene. De nem lesz semmi sem. A poklokban is meglazult hitem. Vigasztalást már a játék sem szerez. Az éjszakának legmélyebbje ez. Ahogy átkozódtam, vedd, minek veszed, nem érdekelsz. Én nem is szerettelek. Aludj nyugodtan. Így áll és egyél. És ha értenéd is átkaim, ne félj.